A Békés megyei protestantizmus történetét mutatja be a levéltárú időszaki kiállítása, amit pénteken délelőtt nyitottak meg a Gyulai intézményben. A Békés megyei levéltár Reformáció 500+1 című tárlata a hitújító mozgalom tavalyi emlékévéhez kapcsolódik, annak helyi záró eseménye. Mi az emlékév programjából alaposan kivettük a részünket, ez természetes is, hiszen Békés megye a 18. századtól protestáns többségű, nagy létszámú evangélikus és református közösséget éltek itt, amelyek nem csak a terület egyház történetét, művelődés történetét, hanem a hétköznapi élet történetét, a munkakultúrát, a mentalitást is meghatározták. A szolgálata jelentős részét Gyulán töltő Nagy László nyugalmazott református püspök helyettes a megnyitón arról beszélt, hogy a protestáns többségű megyében a hagyományos keresztény értékeket ezek a felekezetek őrizték. Az embereknek a reménységének a megadása, hogy Isten valami jobbról gondoskodott és jobbat ad nekünk, és mindig elhozza azt, amit igazán mi kívánunk és vágyunk. Mint ahogy ezt is most is hiszem és tudom, hogy ő adja meg, és ő adta meg, hogy mi úgy élhetünk, ahogy most élünk. Olyan közösségben, és úgy nemzetben, és hát a városban, községben, családban. Lakner Pál evangélikus püspök a protestáns felekezetek oktatásban betöltött szerepét hangsúlyozta, amit a kiállításon egy külön iskolai sarok is bemutat. Ha mondjuk a 19-20. Század fordulójának a közoktatására gondolunk, hogy a megyében lévő 4 iskolából 3 protestáns, 2 evangélikus, 1 református, akkor azért jelzi, hogy a megye mai arculatának kialakításában mindkét felekezetnek elévülhetetlen érdemei vannak. Hát a mai helyzetben szintén elég sok iskolát tartunk, mint a két egyház, szociális intézményeket is. Biztos, hogy ezek is fontos szolgálati területek, de hát azért, hogy az alapvető feladat az evangélium hirdetése, a közösségépítés, amire szintén nagy erőt kell fektetni. A tárlat 2 részből áll. A folyosón információs táblákon mutatják be a protestantizmus megyei történetét Szegedi Kis István korától kezdve napjainkig. A kiállítótérben pedig olykor több száz éves tárgyak, írásos dokumentumok láthatóak. Az anyag, amit bemutatunk, az jelentős részben a levéltári anyagra épül, hiszen nekünk is nagyon szép dokumentumaink vannak ehhez a témához kapcsolódóan, de emellett ez egy nagy összefogásra megvalósuló kiállítás. A megye több múzeum is részt vett benne, illetve a megyének a protestáns egyházközsége is aktívan közreműködtek. Nagyon sok szép, értékes egyházi tárgyat is megtekinthet az, aki bejön hozzánk és megnézi a kiállításunkat. A reformáció emlékévéhez kapcsolódva a Békés megyei levéltár még egy kötetet jelentett meg a közeljövőben, amiben a protestáns egyházak és az 1945 utáni hatalom viszonyát mutatják be.